reggeli gyors, nem marad le semmiről. EU tagságunk jelenlegi kihívásai, az Európai Föderalisták Uniója, Magyarország és a European Federalist eseménye lesz 15-én az Ötvös utca 10-ben Nagy Eszter a Európai Föderalistáktól a vonalban. Kezdj sokkal, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Mi lesz pontosan itt? Mert így böngészek éppen közben. Igen, hát ez egy nyilvános eseményünk lesz most. Ugye tudjuk, hogy idén ünnepeljük Magyarország EU tagságának a 20 éves évfordulóját, és hát ezt mondjuk így a magyar kormány részéről nem volt ilyen központi ünnepség, tehát nagyon, nagyon elhallgatódott, vagy sok ember. Tehát nem biztos, hogy nem feltétlenül volt ez annyira benne a köztudatban, amennyire szerettük volna, és még így az év vége felé szeretnénk ennek még egyszer egy ilyen eseményt szentelni, miután ez egy elég komoly, fontos mérföldkő, és hát ugye idén voltak az európai parlamenti választások is, ugye most volt nemrég az amerikai elnökválasztás, tehát elég sok minden változik a világban is, és hát az Európai Uniónak erre reagálnia kell, és hát meg kell nézni azt, hogy milyen területeken milyen kihívásokkal nézünk szembe, így közösen az Európai Unióban is, hogy hát mit lehet tenni. Hát egy kicsit azért így a neve alapján is már gyanús nekem ez. A Szuverenitásvédelmi Hivatal még így nem érdeklődött az Európai Föderalisták Uniója Magyarország iránt, mert hát nagyon úgy tűnik, hogy itt ilyen európai megbízásból a munkát végezhet ez a szervezet. Legalábbis erre utal a föderalisták kifejezés, amitől én rettegnék Az a helyzet, hogy a legutóbbi európai politikai közösség találkozón, ugye ami a múlt héten volt, még a magyar miniszterelnök is kijelentette, hogy hát csak közösen tudunk szembenézni bizonyos kihívásokkal, úgyhogy én azt gondolom, hogy ezt egy kicsit rehabilitálni kellene, mert igazából ez csak arról szól, hogy egy nemzetállam a saját maga szintjén olyan kihívásokkal, mint a klímaváltozás, vagy akár a biztonsági kihívások, ugye, amikkel ugye most tényleg egészen testközelből szinte nézünk szembe, vagy akár a globális együttműködés. Szóval nagyon, nagyon nehéz egy ilyen relatíve kis országnak egyedül azt mondani, hogy mi meg tudjuk ezeket a problémákat a saját erőből oldani. Tehát ugye ez a legutolsó plakát kampány, ami most éppen kint van az utcán, hogy majd Magyarország egyedül megoldja ugye ezt a gazdasági helyzetet. Hát ez is látszik, hogy azért nem igazán így van, és azt gondolom, hogy az, hogy mi egy ilyen szövetségnek a tagja vagyunk immár 20 éve, és ahova ugye rendszerváltás óta folyamatosan próbáltunk csatlakozni, és ugye korábban, ezt azért hajlamosak vagyunk most már elfelejteni, volt egy össznemzeti konszenzus abban, hogy nekünk az EU és a NATO tagság garantálja a fejlődésünket, a biztonságunkat, és nagyon sok minden, nagyon sokféle segítséget tudunk kapni ezektől a nemzetközi szervezetektől, szövetségektől, úgyhogy igazából erre szeretnénk felhívni a figyelmet, hogy azért ez azért meg ma is így van, akkor is, hogyha ezt a hírekben, meg ugye az utcákon nem feltétlenül ilyen üzeneteket látunk nap, mint nap. Jó, nyilván ironizálni próbáltam, de valóban a Szuverenitásvédelmi Hivatal egy ilyenre azért könnyen ugrik. Ott lesz Bíró Nagy András, politológus, Flex Zoltán, jogász, szociológus, Györfi Dóra, aki egyébként a mai reggeli személyünk is lesz, Hegedűs Dániel, a German Marshall Fundtól, illetve lesz egy második beszélgetés. Ez jó hosszú, ez egy ilyen tehát pénteken van, ha jól látom, mikor is kezdődik ez? Délután 3-kor kezdődik, és hát kétszer másfél óra lesz körülbelül, lesz között egy szünet, egy kávészünet, és hát próbáljuk úgy, tehát nyilván ezt szeretnénk lehetőséget adni a közönségnek is, hogy akár kérdezzenek, és hozzászóljanak. Tehát egy beszélgetést tervezünk ilyen értelemben. Izgalmas, mert ez a közmegegyezés tényleg létezett az Európai Uniós tagságról, de nekem mindig az a kérdés így ilyenkor, hogy az Európai Unió többi része még minket úgy ilyen izének tagnak tekint. Mert hogy azért ez nagyon érdekes, hogy mi azért itt a brüsszeli bürokraták elnyomó fasiszta megszállóiról beszélgetünk egyfolytán meg ilyenekről, hogy ők ott belül így mit gondolnak vajon rólunk. Az jó lenne megtudni. Pont ez az egyik törekvésünk is, hogy megmutassuk azt, hogy itt Magyarországon vannak emberek sokan,
akik ezt fontosnak tartják, és hogy nem mindenki úgy gondolja, hogy nekünk Brüsszelt kell megállítani, és a többi. Szóval itt az egy nagyon fontos része ennek az eseménynek, hogy ez a Budapestre hozott Federal Committee ülésnek az egyik csatlakozó rendezvénye lesz most. Uh-huh. Ez a Federal Committee ülés ugye egy évben kétszer van ilyen Európában, a különböző szekciók közösen összegyűlnek és megvitatnak aktuális kérdéseket, és nagyon fontos volt nekünk, hogy ugye a magyar EU elnökség ideje alatt szervezzünk egy ilyet Budapesten, annak kiállva amellett, hogy tényleg itt megmutassuk, hogy igenis mi magyarok az Európai Unióhoz tartozunk, és szeretnénk ezt egy élő kapcsolattá tenni, és hangsúlyozni azt, hogy emellett minden alkalmat meg kell használni, hogy ki tudjunk állni. Igen, ez még egyelőre nem nincs betűtve a kapcsolat. Tartás. Pont azon gondolkozom, hogy persze, hát Oroszországban is csomóféle ember van, és nem mindenki ilyen putinista, őrült tömeggyilkos, mégis hát ugye azt mondjuk, hogy az oroszok. És akkor ezzel el van intézve, rólunk is azt mondják, hogy a magyarok, és ott nem fogják szétszálazni ezt a dolgot, de valóban egyébként érdemes jelezni, hogy hello, itt vagyok, Kemből Korbán. Ja. Egyébként nagyon-nagyon sokan az európai politikusok, hogyha figyeljük a beszédeiket, nagyon sokszor már hangsúlyozottan különbséget tesznek a magyar kormány, vagy a magyar politikai vezetés és a magyarok között. Tehát így azért erre erők próbálnak figyelni, mert nekik is fontos, és azt gondolom, hogy különösen így egy héttel a berlini fal leomlásának a 35 éves évfordulója után, szóval azért azt még a németek se felejtették el nekünk. Igaz, hogy most már nagyon-nagyon leamortizáltuk ezt az erkölcsi tőkét, amit akkor sikerült ugye megszereznünk, de a magyar embereket az Európai Unióban ugyanúgy részének tekintik ugye eznek az európai közösségnek, és hát itt igazából az a probléma, hogy ugye ennek valahogy hangot is kell adnunk, és hát nyilván figyelik őszinte érdeklődéssel, és hát nyilván sokszor csodálkozva, és hát nekünk is el is kell mondani azt, hogy miért van az, hogy itt ez ilyen módon alakul ez a történet, hogy már 14.-15. éve van ez a úgynevezett euroszkeptikus illiberális kormányzat hatalmon, és hogy ez hogy történhet. És hát ez is egy feladata a mi egyesületünknek, hogy ugye segítsünk, beszéljünk arról, hogy ez miért van, hogy van. És hát nyilván mindannyian itt Magyarországon próbáljuk ezt a dolgot így megérteni, megfejteni, meg hát megnézni, hogy mit lehet ezért tenni. Igen, mert én is próbálom megérteni már nagyon régóta, de én most azért lassan feladom, úgy döntöttem, hogy lassan feladom, de hogy, és nem is az, hogy mik a szándékai az Orbán csapatnak, mert ezt nagyjából értem, hanem hogy mi a szándék azoknak, akik rájuk szavaznak, azt nem fogom megérteni soha. Mindenesetre azt tisztázzuk még egyszer, ez az Ötös utca 10, ez hova esik, vagy ez mi volt régen? Az Oktogon közelében van ez egy művelődési központ, ott a színházteremben lesz ez a rendezvény, és hát várunk szeretettel minden érdeklődőt. Péntek nekünk 3. Az nagyon fontos lenne, hogy egy picit próbáljunk az Európai Unióval kapcsolatosan normális, pragmatikusan információt átadni. Tehát nem, ugye a köztelevízióban, meg nagyon sok, hát ugye az állami propagandában általában kritikai éllel szólalnak meg, beszélnek az Európai Unióról, és ugye nagyon kevés dolog hangzik el, ami tényszerű, ami konkrétan arról szólna, hogy éppen mi történik, vagy lássuk pontosan közelről azt, hogy ez hogy működik. Úgyhogy ez egy fontos törekvésünk, hogy próbáljunk erről beszélni, és hát nyilván még nem vagyunk olyan nagyon közismertek, hogy ez veszélyt jelentene konkrétan itt a helyi történetre, de azért próbálunk ebben előrelépni, és ezért is egy nagyon fontos esemény ez nekünk, és szeretnénk, hogyha minél többen jönnének. Hajrá, regisztráljanak, ha tudnak, ha nem, akkor szerintem úgyis be fognak jutni valamikor. Igen. Pénteken 3-kor az 5-10-ben. Nagy Eszternek nagyon szépen köszönöm, hogy rendelkezésünkre állt. Kezeljük sokkal. Köszönöm szépen, köszönöm. És a magunk szerény eszközeivel mi is hozzájárulunk ahhoz, hogy kiegyensúlyozott tájékoztatást kapjanak az Európai Unióról. Az Európai Unióban vannak még jó csajok.